Egyre vár Száguldás. a hajnal, hol napfény úr rád. Ébredj hát a szád. Anya! Hello, Mrs. Flynn! Mikor kaphatok kocsit? Candace, még csak tanulójogsid van. Igen, de úgyis megkapom a rendeset, fel kell készülnöm. Igen, addig is egyetek sütét! Az nem ugyanaz. Miféle ruha ez? Elfelejtetted? Ma este duvák-tánc lesz. Minden környékbeli anya kiszolgálónak jelentkezett. Hé, Mrs. Flynn, marha klassz ez a paróka sisak. Köszönöm, Jeremy. Első a biztonság. Én azért bekapok még egy kekszet. Aloha, srácok! Szevasztok! Mi újság? El vagyunk, mint befőtt a polcon, fater! Megyünk a Duo buliba, ezért a kornak megfelelően öltöztünk. Mint amikor valaki úgy néz ki, mint a 70-es évek szitkomjaiban, igaz, Ferb? Nem láttátok a hegesztő pisztolyt? Akkor használtuk, amikor befejeztük a redőnyt. Igaz, Ferb? Igen, nagyon menő lett. Mind dolgoztál egész éjjel, apa? Egy meglepetésen Candace-nek, hoppá! Hirtelen érdekelni kezdett a beszélgetés. Mit készítesz? Ó, Laura, ezt most már el kell mondanod. Nos, meglepetésnek szántam, de vettem egy kocsit. No ne! Kocsit! Igen, ez volt az első autóm fiatal koromban. Remélem elkészül, mire eléred a korhatárt. Mi az, hogy elkészül? Az, hogy még nincs teljesen felújítva. Nem mondod. Hé, Mr. Fletcher, ez egy Nedlington nimf? Igen, valóban az. Jeremy, neked van jogosítványod, ugye? Elvihetett Candace-t egy körre, ha elkészültem. Jó, hogy... Mi is azt mondtuk, hogy zsír. Ferb, mondd el, amit nekem mondtál! Ja! Ez kész őrültek háza, és Phineas és Ferb az ápolók. Hé! Hol van Kerry?